Tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit Kismaros Község Önkormányzat Képviselő Testületének 2023. június 5-i rendkívüli testületi ülésén. Megállapítom, hogy határozatképesek vagyunk 7 fővel. A napirendi pontokkal kapcsolatban, bár rendkívüli képviselőtestületi ülésen napirendi pont módosítást nem tesz a testület, most mégis arra kérem a támogatását a képviselőtársaimnak, hogy második napirendi pontként jegyző úr által hamarosan ismertetett napirendi pontban tudjon a testület dönteni a mai napon. Ez egyébként a rendkívüli képviselőtestületi ülésünk utáni eseti bizottsági munkához kapcsolódik, intézményvezetői pályázat bírálásához fog összeülni az eseti bizottság, a képviselőtestület néhány tagja a része. A bizottságnak a 3 főt a képviselőtestületből már korábbi testületi ülésen megszavazta a képviselőtestület. Ott a 4. bizottsági tagnak a közművelődési szakértő személynek a jelenlétéről nem döntöttünk, nem is ismertük akkor még, hogy ki lesz a 4. tagja a bizottságnak. Törvényi szabályozásnak teszünk eleget, annak felelünk meg akkor, hogy a 4. tagként őt is bizottsági tagként megjelöljük majd. Tehát ehhez a döntéshez kérem szépen majd második napirendi pontként a támogatást. Jegyző úr, kiegészítést a napirendi. Csak lehet, hogy a testület most bővebben szeretne tudni. Ez elég mondom, ennyi ismert. Rendben, ezzel a 2 napirendi ponttal bocsájtom szavazásra akkor a rendkívüli testületi ülést. Jegyzőkönyv hitelesítőnek Krebs Botond és Poldov Gábor képviselőtársaimat javaslom, aki a jegyzőkönyv hitelesítők személyével, illetve az elhangzott napirendi pontokkal egyetért, kérem szépen a jelzést követően majd az igen gomb megnyomásával szavazzon. Köszönöm szépen, a képviselőtestület 7 igen szavazattal döntött a napirendi pontokról és a jegyzőkönyv hitelesítők személyéről. Első napirendi pont, javaslat a Kismorgó óvoda bővítése tárgyú közbeszerzési eljárást lezáró döntésre. Előzetesen meg tudtuk küldeni a napirendi pont előterjesztését. Van-e valakinek kérdések az előterjesztéssel kapcsolatban, illetve átadom a szót jegyző úrnak is. Ehhez kapcsolatban? Hogyha? Nekem is kiegészítem. Köszönöm. Gábor, parancsolj! Kérném jegyző úr, hogy néhány mondatban azért foglald össze az eljárásnak a menetét, és hogy volt-e valami említésre érdemes esemény. Köszönöm. Köszönöm szépen a szót, köszöntök én is mindenkit. Ugye lezajlott a közbeszerzési eljárás, 2 érvényes ajánlat érkezett. A legolcsóbb ezek közül a HÓD Kft. Nyújtotta be. Ez közel 20 millió forinttal olcsóbb ajánlatot nyújtott be, mint a másik pályázati szereplő. Abból a szempontból szerencsénk is van, hogy a topos pályázatok elírják, hogy a közbeszerzéskor legalább 2 ajánlattevőnek kell lennie. Tehát emiatt sem kell szerencsére újra kiírnunk a közbeszerzési eljárást. A fedezet elegendő, tehát pótfedezetről ugyan kellett nyilatkozni, de a pályázat más tételeinek, projektmenedzsment, műszaki ellenőrzés, tervezés, egyéb eszközbeszerzés, abból még maradt szabad forrás, azt át tudtuk csoportosítani a kivitelezésre, úgyhogy igazából az önkormányzatnak nem kell plusz forrást ehhez a részéhez hozzátennie. Amennyiben a testület elfogadja, akkor van egy 15 napos szerződéskötési moratórium, és én bízok benne, hogy itt a júliusban, a nyári szünetben meg tudják kezdeni a kivitelező meg tudja kezdeni a bontási munkálatokkal ennek a projektnek a megvalósítását, ezzel is minél kevesebb fennakadást okozva az óvoda életében, óvoda működésében. Én örülök, hogy ez a közbeszerzés így alakult, mert ha nem lett volna érvényes vagy eredményes,
akkor komolyan megcsúsztunk volna itt a nyári időszakban, és belecsúszhattunk volna akár a szeptemberi kezdésben, az meg nem szerencsés, hogyha a bontási munkálatok alatt az óvoda teljes gőzzel üzemel, úgymond. Úgyhogy én bízok benne, hogy mivel az önkormányzat már ismeri is ezt a kivitelezőt, tudomásom szerint bízok benne, hogy ez egy sikeres projekt lesz. Köszönöm. Köszönöm szépen, Gábor, parancsoljon. A szerződést, azt nem láttam szerződést, tervezetet, úgyhogy kérdezném, hogy a megvalósítási határidő az micsoda? A kivitelezésre az március 31-e, a projekt záró beszámolóját pedig május 31-ig kell elkészítenünk. Tehát március 31-ig a kivitelezőnek el kell, az a pályázati a május vége, igen. Igen. Köszönöm szépen. Van-e még kérdés? Gábor, parancsolj. Köszönöm szépen. Hát nem vagyok meglepve, hogy a HOT Kft. Csinálja ezt a munkát is. Itt szeretném csak jelezni, hogy amióta Neiber Rudolf a polgármester, ilyen építési munkát csak a HOT Kft. Csinált. Ez azt gondolom, hogy nem lehet véletlen. És aggályosnak tartom a polgármester és a HOT Kft. Tulajdonosi körének az összefonódását. Nem volt még olyan beruházás egyébként a HOT Kft-től, amivel valamiféle probléma ne lett volna. Csupán szerettem volna jelezni, én azt gondolom, hogy amiben a HOT Kft. Részt vesz, az gyakorlatilag mindelőre lejátszott közbeszerzésnek tartom. Köszönöm. Köszönöm szépen, nincs erről szó természetesen. Van-e még esetleg kérdés, észrevétel? Gábor, parancsolj. Kedves Gábor, nem értelek. Egy nyílt közbeszerzési eljárás hogy lenne lejátszott? Tehát, hogyha valami gyanúd van, akkor kérlek, tegyél feljelentést. De különben meg nem gyanúsítgassál, mert ennek semmi értelme, és ez csak hangulatkeltésre jó. Én örülök neki, ha van egy olyan cég, aki hajlandó ajánlatot tenni önkormányzatnak. Nagyon sok önkormányzatnak nem tesznek ajánlatot vállalkozók, mert nem látják biztosítottnak az együttműködést. Ez azt gondolom, hogy egy kölcsönös bizalom, még akkor is, hogyha nem mindig tökéletes, de azért kiemelkedően jó. Szó nincs arról, hogy bármi le van játszva. Kiírjuk a közbeszerzést, és örülünk neki, hogyha ő ajánlatot tesz, és csak azért tesz ajánlatot, mert már van korábbi olyan tapasztalata, hogy megkapja a pénzét. És ez nem minden önkormányzatnál van így. Mi igyekszünk, azt gondolom, mindannyian, mint képviselőtestület és a polgármester biztosítani azt, hogy legyen olyan vállalkozó, aki pályázik a közbeszerzéseinkre, mert amikor ez nem sikerül, és nem mindig voltak sikeres közbeszerzések az ő polgármestersége alatt, akkor bizony volt, hogy pályázatot tudtunk emiatt elveszíteni, mert nem volt, aki megvalósítsa, és addig húzódott az idő, változtak az árak. Köszönöm. Köszönöm szépen, Gábor, parancsolj. Jó, csak röviden csak válaszolok, mert hát az várható volt, ha én mondok valamit, akkor a képviselőtársam megszólal, és annak az ellenkezőjét kezdi bizonygatni. Természetesen, ha konkrétan tudnék valamit bizonyítani, akkor már feljelentést tettem volna. Még lehet, hogy fogok egyébként ebbe a ciklusba. De csak emlékeztetnélek téged, hogy az óvoda beruházás az úgy volt törvénytelen, meg szabálytalan, ahogy volt, amit egyébként állítólag részben te vezényeltél le. Vannak nekem fölírva dokumentumok, hogy mondjuk utólag döntött a képviselőtestület 18 vagy 19 millió forintról, amit már menet közben elköltöttetek, úgyhogy nem volt hozzá képviselőtesti felhatalmazás. Szóval egy sor ilyen dolog van, hogy hogyan lehetséges lezsírozni előre, azt most hagyd ne kelljen itt kifejtenem, szánalmas, amit itt összehordasz ezekről a dolgokról, Gábor. Ez a feladat van rád kiosztva, tudomásul veszem. Most is csak azért szólaltam meg, hogyha valaki megnézi a műsort, veszi a fáradtságot és a testetti ülést végignézi, akkor nehogy azt gondolja, hogy neked ebben a dologban igazad van.
Köszönöm. Köszönöm szépen. Van-e még esetleg kérdés, észrevétel? Szavazásra bocsájtom a napi rendi pont előterjesztését, aki támogatja az előterjesztés szerint a szerződés megkötését a legkedvezőbb ajánlatot tevő kivitelezővel. Kérem a jelzést követően majd az igen gomb megnyomásával szavazzom. Köszönöm szépen. 6 igen és 1 nem szavazattal döntött a képviselőtestület az előterjesztés elfogadásáról. Második napirendi pont. A képviselőtestület 35/2023, 4.-17. számú határozata a Művelődési Ház és IKST intézményvezetői pályázatának véleményezésére létrejött eseti bizottság megalakulásáról. Átadom a szót az előterjesztés részletes ismertetéséhez jegyzőrnak. Köszönöm. Azért kértem fölvenni ezt a napirendi pontot, mert a Nemzeti Művelődési Intézettől most már tudjuk a nevét a 4. bíráló bizottsági tagnak. Őt Cipper Zsófia Petrának hívják. Ő fog megérkezni ide a 17:30-ra legkorábban, akkor tud jönni az eseti bizottság ülésére. És én ezért kértem, hogy ezzel a névvel legyen kiegészítve a képviselőtestületnek az említett határozata. Ez tényleg gyakorlatilag adminisztratív jellegű, és kérem a testületet, hogy így fogadja el ezt a módosított határozatot. Tehát, hogy még egyszer, akkor, hogy miről is szól, ugye, tehát az intézményvezetői pályázatra beérkezett pályázatok elbírálására és döntési javaslat megalkotására, ugye eseti bizottságot hoz létre az alábbi személyekkel, elnök Boldog Gábor képviselő, tag Parra Gábor képviselő, Stedra Bence képviselő, és Cipper Zsófia Petra Nemzeti Művelődési Intézet szakértője. Tehát így állna össze a bíráló bizottság. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, jegyző úr. Ezzel kapcsolatban van-e valakinek kérdés, észrevétel? Gábor, parancsolja. Köszönöm. Jegyző úr, nekem ez így tök normális, csak azt nem tudom, hogy egy 4-tagú bizottság, hogyha mondjuk 2-2-t szavaz, akkor mi a helyzet? Akkor mi van tovább? Illetve, hogy milyen jogai vannak neki? Tehát ő mondhatja azt, hogy valaki nem alkalmas, de hát ezt a hivatal vizsgálja, hogy a formai követelményeknek mindenki eleget tett, tehát szeretném azt egy kicsit jobban látni, hogy neki mi a feladata és a lehetőségei. Köszönöm. Köszönöm szépen, jegyző úr. Előzetesen megkapta ugyanakkor az anyagokat, amikor az eseti bizottság tagjai, ő már felkészülten fog idejönni, tehát ő már átnézte a pályázati kiírásnak megfelelően a beérkezett anyagokat. Ő formailag is, meg szakmailag is fogja értékelni, bár nem minősíteni az anyagokat. Ez azt jelenti, hogy nem azt fogja valószínűleg a bizottság tagjainak a szájába adni, hogy mit kell szavazni, hanem ő elmondja a véleményét majd a 3 pályázati anyagról. Nyilván amit vizsgál, az a végzettségek, a szakmai gyakorlat igazolása, hogy megfelelő-e, és a pályázat kiírásnak formailag megfelelő-e, minden melléklettel fel van-e szerelve. Én is átnéztem természetesen az anyagokat, ahhoz a részéhez nem értek, amiért éppen őt be kell vonni, hogy azok a bizonyos szakmai végzettségek, azok a különféle jogszabályoknak megegyezően alkalmasak-e arra, hogy az intézmény vezetővé az az illető ki legyen nevezve. Tehát ez az ő felelőssége, ennek a meghatározása. Én a hölgyet nem ismerem, és úgy tudom, a kollégák közül se ismeri senki. Szavazategyenlőség esetén általában az elnök szava szokott dönteni. De 3 pályázó van, én azt gondolom, hogy ezért meg fognak oszlani a vélemények a pályázati anyaggal kapcsolatban. Ugye a bizottsági elnöknek a jogköre eleve ő vezeti magát az ülést,
és a testület ülésen pedig az ő szava lesz az, aki ismerteti a testülettel a bizottságnak a döntését. De ennek elébe nem mennék, tehát gyakorlatilag erről fog ez most szólni. Én abban bízok, hogy ezen az eseti bizottság ülésen konszenzussal fog születni egy olyan döntés, egy olyan többségi döntés, amely aztán a képviselőtestület elé kerül. Hozzátenném, hogy amit az eseti bizottság javasol, az nem kötelező testületre nézve, egyetlen bizottság döntése sem kötelező ránézve. De nyilván az a felelőssége megvan itt a tagoknak, hogy ők megismerik, mélyebben látják őket, hallják a pályázókat, a benyomásaik nekik mélyebbek lesznek, mint a testületi ülésen, amikor itt lesznek, mert arra is meg lesznek hívva természetesen. Ott is lehet föltenni kérdéseket, de azt gondolom, hogy az igazi szakmailag elmélyülni ezen a bizottságülésen lehet majd a pályázók anyagaiban. Tehát ha úgy tetszik, ezek az eseti bizottságban, akik részt vesznek, azok mindig könnyebb döntést hozniuk, mert átfogóbb ismereteik lesznek a pályázóknak az anyagairól. Jó, köszönöm. Köszönöm szépen. Van-e még kérdés? Gábor, parancsoljon. Csak tájékoztatásról mondom, hogy a bizottság döntése semmi nem jogosít fel, tehát az utolsó alkalom, amikor a jelenlegi művelődésihez vezetőt nevezte ki Neiber Rudolf polgármester, akkor az akkori eseti bizottságnak ez a szakmai képviselője megállapította, hogy az Andreának a pályázata nem alkalmas a pályázatba, tehát érvénytelennek nyilvánította. Ettől függetlenül Neiber Rudolf polgármester úr mégis az Andrát nevezte ki akkor. Hozzáteszem, hogy meggyőződésem, hogy jobb művelődési házvezetővé vált, mint az elődje. De ettől függetlenül, csak hogy a példát mutassam, mindegy az, hogy a törvény hogy rendelkezik, mert egyébként nem lehetett volna őt akkor kinevezni, most már megvan a szakmai gyakorlata, akkor az volt a probléma, hogy amit ő beadott szakmai gyakorlatnak, azt a szakértő szerint nem lehetett figyelembe venni. Tehát én is azt tudom mondani, amit a jegyző úr, hogy nem a bizottság fogja eldönteni, hogy ki lesz a művelődési házvezető, hanem majd a képviselőtestületnek kell ráadni egyébként az áment. És ennyi. Köszönöm. Köszönöm szépen. Van esetleg még észrevétel, kérdés? A napirendi pont előterjesztését szavazásra bocsájtom, aki a jegyzőr által ismertetettekkel egyetért, kérem majd a jelzést követően az igen gomb megnyomásával szavazzon. Köszönöm szépen, a képviselőtestület 7 igen szavazattal döntött az előterjesztés elfogadásáról. Köszönöm minden képviselőtársamnak a rendkívüli ülés munkáját, és az ülésünket követő eseti bizottsághoz jó munkát kívánok. Az ülést bezárom.